Kertünk alatt forognak az ácsok, ide hallik a fejsze csattogások. Eredj lányom, kérdezd meg az ácsot, á de csókért egy kötő forgácsot. Édes anyám, huncútok az ácsok, méreg drágán adják a forgácsot. Kilenc csókot adtam neki érte, a tizediket ráadásul kérte. Kilenc csókot adtam neki érte, a tizediket ráadásul kérte. Szeretettel köszöntöm Önöket! Mai vendégem példaképen Debreceni István, közismertebb nevén Talpi. Üdvözöllek, barátom! És nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Köszönöm szépen a megtisztelő meghívást, nagyon szívesen tettek eleget ilyen dolgoknak is. Legtöbben a zenei életből ismernek téged. Tudni kell rólad, hogy népzenével is foglalkozol évtizedek óta, emellett egy mesterember vagy, ugye egy ácsmester vagy. És úgy gondoltam, több barátom és jó ismerősöm javaslatára, hogy ma téged szeretnélek, a te példárat szeretném bemutatni a kedves nézőknek. Én arra szeretnélek először megkérni, hogy beszélj egy kicsit a gyökereidről, a családi hátteredről, és arról, hogy milyen attitűdökkel, értékekkel engedett ki téged a család a nagyvilágban. Köszönöm szépen. Hát egy szegény sorsú családból, hát nem azt mondom, hogy nem volt, mindenünk volt, ami kell egy családnak. Pusztán nőttem fel, Szedresídja pusztán, ott laktunk egy nádas házikóba, és akkor később, a 70-es években költöztünk be Szedresbe. De nem igazán Szedresbe legénykedtem, hanem Medinára jártam át. A 72-ben jöttem el tanulónak, ácsnak, ide az 505-ös számú ipari szakmunkás képzőbe. De a megyeszékhelyre. Igen, a megyeszékhelyre. Ide kerültem. Hát ezúgy ácsnak jelentkeztem, azért lettem ácsot. A pusztán építettek egy istállót, és nekem nagyon tetszett az istálló tetőkészítés. És akkor elhatároztam, hogy én, ha tehetem, akkor ács leszek. Meglett a vonzalom hirtelen a szakmai rend. Igen, nagyon tetszett, ahogy össze, ott farigcsálták a mesterek, és ahogy állították össze, hogy összeállt az egész, és akkor határoztam úgy, hogy én ács szeretnék lenni. Aztán sikerült is ez a dolog. 75-ben édesapám nagyon örült neki, ő neki nem volt szakmája. Ő csak mindig segédmunkásként vagy fogatosként dolgozott a termőszövetkezetben. Édesanyám is a termőszövetkezetben, kertészetben járkált. Három húgom van. És hát aztán 81-ben megnősültem, de előtte még a termőszövetkezetben dolgoztam több helyen is. Tehát a termőszövetkezeten belül. És 79-ben ugye barátkoztam Medinán, és a Szabó Józsi barátom, ő is egy híres zenész, most tanítja is a citerát, stb. Ő felkérésére kezdtem el a népzenét. Előtte ilyen autodidakta módon tanultam meg saját magam szórakoztatására gitározgatni, így az akkordokat kis füzetből kinéztem. És már az iskolában is feltűnt a tanároknak, hogy jó hangom van, és akkor többfele is ilyen és ki mit tudokba, meg ilyen szűk berkekbe ott énekeltem, és kaptam érte kis jutalmakat, nem azt mondom, hogy mennyit, de az is egy elismerés volt, hogy ott részt vehettem ilyen kis mindenképpen. És akkor így a 70-es években, hogy legénykedtem, felkért a Szabó Józsi barátom, hogy mit szólnék hozzá, hogyha a nagy bűgővel kéne muzsikálni. Hát mondom, nem tudom, hogy mennyire vagy, hogy azt mondja, hogy ne aggódjak, most indul egy népzenei tábor Szennán, és oda megy a zenekar, menjünk, és akkor hát akkor a Pakson az erőműnél dolgoztam, még akkor ugye kis brigádba, és akkor utána
kerültem el ide Szennára, ott hagytam azt a helyet, és akkor elmentem oda népzenei táborba hosszú ideig, ott voltunk egy hónapot, azt hiszem volt ez a tábor, és utána, amikor hazajöttem, akkor itt a Szekszárdi Táncsoportban, a Szabadi Miska bácsi vezetésével itt zenélgettünk. Aztán hát nagyon szerettem nótázni mindig, mert édesapámtól, nagynénémtől mindig jó kis nótákat hallottam, ami úgy megragadt a fülembe és tetszett. Uh-huh. Aztán, mikor így legénykedtem, akkor a Szabó Józsi barátom nagy citerás is volt, és akkor voltak idősök ott ismeretségi körbe, akik, hát Józsikám, gyertek egy kicsit muzsikálni kinn a tanyánál. Összejövünk, főztek egyet, és akkor mindig elvitt, hogy énekeljek én, mert hallották ott az idősök uh-huh. is, hogy szépen tudok énekelni, vagy mit tudom én, tetszett nekik. És akkor így alakult ki, ott az idősöktől nagyon sok nótát tanultam. Aztán a népzenei berkekbe, ugye itt a Józsival vittük tovább a dolgokat. Aztán 81-ben bevonultam katonának, akkor uh-huh. itt a Szekszárdi Táncsoportnál a zenélésem az nem olyan lett, ahogy a Vén Attila barátom, ő lett helyettem a bőgős, aztán jött Bartazalán is. Aztán, hogy elkerültem katonaságtól, leszereltem, akkor már volt itt bőgős, nem tudtam hova. És akkor egy lakodalmas zenekarba kerültem gitárosként. És ott is nagyon hosszú ideig zenéltem. És akkor történt egy sajnálatos esemény Bogyiszlón, hogy a bogyiszlói zenekarnak a bőgőse Bogdán Péter bácsi elhunyt, uh-huh. és a táncsoport szerette volna, ha én elvállalom azt a dolgot, kijött a teljes vezetőség, még akkor tanácselnök Jancsi bácsi is, és akkor a Zsoltinak a nagypapája, Mihalovics Zsoltinak, hogy Orsós kis Jancsi bátyám, és megkértek rá, hogy menjek el oda a táncsoport kíséretéhez bőgősnek. És akkor én ezt elvállaltam nagy tisztelettel, és ott is az idős emberektől sajnos már nagyon sokan nincsenek köztünk, akiktől nagyon sok nótát, igazi bogyiszlói nótákat hallottam, meg uh-huh. megtanultam. És hát így sokat jártam velük külföldön, az országba is. És utána, tehát voltunk a bogyiszlói táncsoportnál, ugye az idősök sajnos elmúltak, Köles Jancsi bátyám, Andor bácsi, Lajos bátyja, csak a Jancsi bácsi maradt. És hát már nem igazán úgy ment a táncsoportnál a zenélés, és akkor mi a Zsoltival egy másik kis csapatba zenéltünk, Steg Zoli barátommal, Bénivel, és azért csak visszahúzott a Zsolti szíve oda, és hát így alakult ki ez a zenekar, hogy a Zolika is egy másik zenekarba is muzsikált, Orsós Zoli. Aztán így ugye Köles Jancsi bácsi és a Zsolti úgy képzelte el, hogy ez a zenekar úgy lenne teljes, ha még egy tamburás is, és a Bartazalánt kerestük neki, tudtuk, hogy a Köles Jancsi bácsihoz járt tambura szót tanulni, és akkor így sikerült ezt a dolgot összehozni, és azóta, ugye, mióta együtt zenélünk már, elnyertük Toll megye Prima díját is népzene kategóriába, vagy magyar zene kategóriába. Sokfele járunk rendezvényekre, nem csak népzenét játszunk, hanem játszunk szalonzenét is, meg nótákat, meg ami éppen az ottani rendezvényhez kapcsolódó hangulatkeltés, uh-huh. vagy egyéb ilyen dolgokban. Tehát akkor elmondhatjuk, hogy egy nagyon szegény, de tisztességes családban nevelkedtél. Igen. Tisztes szakmát adtak a kezedbe. Igen. És ideje korán beléd plántálták a zene, a nóta szeretetét. Igen. És több brigádba, úgy mondom, zenei brigádba dolgoztál. Igen. De végül is mondhatjuk egy cigány zenekarba, egy híres neves cigány zenekarba értél révbe. Igen. A környezetednek volt-e valamilyen ellenvetése azzal kapcsolatban, hogy cigány emberek, barátok közé jársz,
benned ez, vagy a környezetedben, vagy a befogadó környezetben okozott-e ez valamilyen dilemmát, hogy esetleg így romák és nem romák egy zenekarba kell zenéjének, muzsikáljanak, az emberi hangot megtalálni. Tehát, hogy azért tudjuk, régen voltak bizonyos olyan attitűdök, hogy azért nem igazán volt szokás így az egy csapatba tevékenykedés. De ahogy tudom, vagy ahogy ismerlek, nálatok ez könnyen föloldódott ez a helyzet. Én soha, tehát amikor a szakmában is, vagy bármilyen helyre elmegyek, és tartózkodik ott, vagy roma ember, vagy legyen bármilyen nemzetiséghez tartozó, soha nem látok abba kivetni volt. Én azt nézem, hogy most egy ember, aki normális, és soha nem, tehát most az, hogy most te roma vagy, most te szebb vagy, most te egy német vagy, soha nem ezt néztem, ember vagy nem ember. Soha nem, hogy a bőrszíne vagy egyéb, tehát ilyen dolgokban nem is. Hogyha járok valahol, hogy hol zenész, és büszke vagyok rá, hogy a bogyisztói cigányzenekarba bőgősként mehetek, és elfogadtak az emberek. Nagyon sok roma származású barátom van, akikkel a mai napig is tartom a kapcsolatot, még az általános iskolából is. Vannak ilyen, ugye hát együtt jártuk az általános iskolát, és soha nem volt nekem ilyen problémám, hogy ki milyen származású. A családod, illetve a te személyed lelkében, akkor ez egy teljesen egészséges módon van kezelve. Én igen. És a zenekar is akkor teljesen jól fogadta a jelenlétedet. Igen. Nem csak most a Zsoltika, Zolika, hanem az idősök is. A Lajcsi bátyám, Orsós Kisancsi bácsi, Köles papa, az idősök közül még a Kovács Feri bácsi, az öreg teljes, ő még él. Tehát a bogyisztói zenekar szinte azt lehet, hogy teljes generációjával már muzsikáltál együtt. Igen, és erre büszke is vagyok, hogy én oda kerülhettem annó, és nagy tisztelettel adózom azért, amit őtőlük tanultam, és míg élek, mindig a szemem előtt fog lebegni az ő odaadásuk ahhoz, hogy az embereket szórakoztassák, vagy egyáltalán, hogy a bogyisztó hírnevét is messzire vigyék. Most, hogy így zenégetünk, stb. A Medinán is kialakult egy kis zenekar, az a Medinai Tambura Banda, Otti Óda is nagyon szívesen. De nem most már ugye, tehát a te családod lakhelye most Medina? Igen, most Medinán lakom, igen. És ott is, hát Szabó Józsi barátom, mint tamburás, oda ő ugye medinai, a Vén Attilának is ott vannak a gyökerei, polgármester úr. Ő is, mint tambura vrácsús, aztán Bartazalánnak is ugye ott a gyökere, ott is lakik. Ő is tamburás, nagyon ügyes tamburás, és jó magam így szoktunk járni, még a Szabó Józsi barátomnak a fia, ő is mint basszprint tamburás, vagy éppen a Zalán testője jön, a Baláska, aki a Csurgó zenekarba, cimbalmos, ő is szokott jönni, vagy éppen a Siklósi Krisztián, a Csúrgó zenekar vezetője, már most úgy is van már, hogy az utóbbi időkben nagy megtiszteltetésnek vettem, hogy ők is vállaltak olyan fellépéseket, ami ilyen kis maratoni, és most már kétszer-háromszor is felkértek rá, hogy segítsek énekelésbe, stb. És ezt nagy megtiszteltetésnek tartom, hogy így roma emberek is, nem roma emberek is ezt a tevékenységet, amit csinálok, ezért tiszteletbe tartanak és tisztelnek érte, érzem. Ez azt lehet mondani, hogy akkor teljesen körbevesz téged a zene. Igen. Ezt téged jó érzéssel tölt el. Úgy kérdezlek, mint aki zene világában régóta jelen van. Mit gondolsz, hogy az igényes és autentikus hangszerekkel és autentikus módon játszott színvonalos, igényes magyar és cigány zenére múlthoz képest mennyire van ma fogékonyság rá? Hát régebben sokkal mulatósabbak voltak az emberek, még a fiatalok is,
hasonló korúak, mint mi vagyunk, tehát a nótákat, de most úgy érzem, hogy ez az elektromos zene, ez teljesen próbálja elnyomni ezt a mi úgy nevezzük így kis berkek, hogy száraz fát, az elektromos zene. De hogyha úgy érzem, hogyha valaki igazán tiszta szívből ezt úgy adja elő, ahogy a szíve diktálja, száraz fával, azt nem lehet semmiféle elektromos zenével, bármivel helyettesíteni. Én legalábbis így érzem, és sokat beszélgettünk emberekkel, aki elhívja a zenekart zenélni, és szerintük is ennek egész más varázsa van, mint egy elektromos zenének. Mik a legjellemzőbb programok, események, amelyre elhívnak téged, illetve a csapatodat, a bandádat? Hát ilyen születésnapi is rendezvények, aztán vannak ilyen borkóstolók, ilyen borversenynek van kitirulálva, aztán hívnak lakodalmas menyecske táncra, aztán volt már lakodalmat is zenéltünk, például Spanyolországban is Gróf Zicsi lányának a lakodalmát zenéltük már, meg más helyekre is, tehát messzire is elmegyünk, az országba is, tehát belföldön, külföldön elmondható, hogy egyaránt van igény. Igen. Arra, hogy menjetek. Igen. Meg mit tudom, egy disznótor, egy ilyen falu disznótor, ott is zenéltünk már, és mindenki mondja, hogy egész más varázsa van ennek a dolognak. Vannak olyan kapcsolatai Tán Zsoltinak vagy Zolikának, hogy megkérik a zenekart, és nagyon szívesen teljesítjük a dolgokat. Igen. Tehát azért, ha esetleg valaki nem tudná, igen, Zsoltika alatt Mihalovics Zsoltit értjük, igen, akkor ugye a Bogyiszlói Nemzetiség Önkormányzat vezetője, igen, plusz ugye zenetanár az általános, igen, iskolában, volt már vendége a műsorunknak, az Olika pedig ugye Orsos Zoltán rendőrőrnagy, igen, akinek az egyik szíve csücske szerelme úgy, mint neked, igen, maga a zene, igen, és ők a te barátaid, igen, társaid. Igen. Egy évben körülbelül, hogy nagyjából meg lehet-e satszolni, hogy hány alkalom van, amikor műsort tudtok adni? Nem tudom. Számát nem tudom. Nem tudom a számát, de nem is az a lényeg, hogy most lehet, hogy 100, lehet, hogy 200 vagy X. Nem az a lényeg. Elmentünk, és azok az emberek, akik ott voltak, jól érezték magukat. Lehet az bármilyen nemzetiséghez tartozó, ez az a lényeg. Én legalábbis úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó kis szlogene a teljes papának, az idős brácsósnak, hogy mert kérdezgetik, hogy hol mentek dolgozni? Nem, mondja idős, zenézni. Igen, ez nagyon jó kis szlogen. És tehát, hogyha elmegyünk, akkor ne az érződjék ki, hogy most ezért kapsz-e honoráriumot, vagy nem-e, hanem hogy vagy szívből mondod el, vagy sehogy. Így van. És az ember szívből játszik, szereti, amit tesz, akkor nem is munkának fogja fel tulajdonképpen. Abszolút, abszolút. Tehát elmondható, hogy sokat mentek. Igen. Na most ebből jön a következő kérdés, hogyan tudja ezt egy család tolerálni? Hát egy kicsit esetleg a szűk családi körödről, igen, feleségedről, családodról, igen, és hogy hogyan tudják ezt a nagyon szép és nemes, de hát sok kimaradással járó életmódot tolerálni. A legnagyobb elismerés az a feleségemnek, akit nagyon szeretek, mert ő minden olyan rendező, amikor megyek, szép ruhát ad rám, szépen kivasalva. Igen, és ő támogatja. Tehát régebben is, mikor még a családom, hogy mondjam, még nem voltak ilyen korúak, mint most, hanem fiatalabb korúak, nagyon sokat maradt rá a nevelés, vagy minden, és úgy érzem, és ezt tudva tudom, és bárki előtt kijelentem, hogy gyönyörűen felnevelődtek a gyerekeim, akinek köszönhetem ezt igazán, az a feleségem, aki a háttérben ott a nagy munkát végezte, és ezért köszönhet és hála. Köszi, anyuka!
Így van, és hát ugye mondja a szólásmondás, hogy minden sikeres ember mögött azért egy erős asszony van. Igen. Ezt köszönjük neki. Igen. Jó, az lett volna még a kérdésem, hogy milyen terveid, céljaid vannak a közeljövőben. Tehát, hogy erről beszélj egy picit nekünk, illetve, hogy aztán, ha ezt elmondtad, akkor egy üzenetet hagyj itt nekünk, nekem is, illetve azoknak is, akik most ugye a tévé képernyői előtt ülnek. Jó. Hát a további terveim, az egészségemet szeretném óvni. Hát, hogy mint hogy fizikai munkát végeztem, most már nem olyanok a lábaim, kezeim, ízületeim, és hogy ezt óvva a zenélésnek szeretném az embereknek szórakoztatására a hátralévő dolgomat, a kis családnevelésre, kis unokám szeretetét szeretném szeretgetni, és az, hogy nyugodtan egymás mellett az emberek, az legyen bármilyen nemzetiségű, szeressük egymást, ne gyűlölködjünk, mert valószínűleg tartom, hogy nem az, hogy most én magyar vagyok, te roma vagy, te szerb vagy, te német vagy sváb vagy székely, teljesen mindegy. Ha az emberek szeretik egymást, akkor minden előrébb fog menni. A gyűlölködés az mindig rossz irányba vezeti az embert. Maximálisan egyetértek veled, és egy rövid szösszenet azért eszembe jutott, hogy a stúdióba jövett, azért beszéltünk arról, hogy a hosszú évtizedek kőkemény fizikai munkája, az, hogy TSZ-től kezdve dolgoztál az ács szakmai kezdve mindent, azért elég elkoptatta és elhasználta a testet. Igen. És most szeretnél a zene útján a lelkedből adni, igen, mindenkinek, aki szereti, igen, ezt a zenét. Igen. Ezt beszélgettük, igen, és ezt igazoltad most vissza. Igen. És én nagyon szépen köszönöm, hogy ezt elmondtad, ezt elmesélted nekünk. Én magam nagyon sokat tanultam belőle. Ígérem, hogy ezek után időközönként zaklatni foglak, igen, privátilag, hogy tudjak azért meríteni ebből a hatalmas lelki erőből, ami benned van. A zenéteket is nagyon szeretem. És ha már a zenénél tartunk, és a műsort azt ugye hát nótával kezdtük, igen, én arra kérlek, drága talpi barátom, hogy ezt a műsort akkor zárjuk szintén nótával, énekelj nekünk egy csodálatos nótát. És még egyszer nagyon szépen megköszönöm, hogy itt voltál. Nagyon szívesen jöttem, és nem fogom zaklatásnak venni, hogyha érdeklődsz. Köszönöm. Persze. Önöknek is köszönöm a megtisztelő figyelmet, kérem tartsanak velem legközelebb is a példaképekben, itt a Tolnatáj Televízión. Szeressük egymást, gyerekek, a szív a legszebb kincs. Ennél szebb szó, hogy szeretet a nagyvilágon nincs. Az élet úgy is tovaszál, a sír magába zár. Szeressük egymást, gyerekek, hisz minden percért kár. Az élet úgy is tovaszál, a sír magába zár. Szeressük egymást, gyerekek, hisz minden percért kár.